Sziasztok! Azt gondoltam, hogy az ikerlángok számára hozok egy kirakást, méghozzá egy ilyen múlt, jelen, jövő kirakás, gondolatérzések és külső körülmények, úgyhogy most bele is kezdünk. Most nem raktam ki előre, hanem úgy gondoltam, hogy itt most fogom kirakni. Ez a múlt lapja, a gondolati szinten a jelennél, gondolati szinten az érzések szintjén a jelennél, a jövőnek a gondolati szintje, a jövőnek az érzések szintje, és a jövőnek a külső körülmények szintje. És hogy ezt így jobban lássuk, ezért kicsit arrébb viszem. Jó. Akkor így valamennyire jobban látható. Jó, tehát a ikerlángok esetében a múlt oszlopa az ez. A házasság, özvegyember és a betegség lapja, tehát a múltban legalább az egyikőtök az párkapcsolatban volt, amikor ti megismerkedtetek, és amikor megismerkedtetek, rögtön gondolati szinten megjelent bennetek az egymás iránti elköteleződés. Érzésekben nagyon magányosak voltatok, egymás nélkül, tehát amikor megismerkedtetek, nekem úgy érzem, hogy nagyon egyedül éreztétek magatokat, függetlenül attól, hogy párkapcsolatban voltatok vagy sem, és a környezetetekről az volt a véleményetek, hogy azok betegek. Tehát így konkrétan, hogy tehát nem értettétek, hogy mi van velük, hogy miért csinálják azokat a dolgokat, és egyszerűen nem értettétek őket, hogy miért úgy vannak. Akkor még, és lehet, hogy még mindig nem tudjátok azt, hogy ti voltatok mások, ti különböztetek a környezetetektől, és nem ők voltak a betegek, csak ti szemszögötökből ezt úgy lehetett látni, hogy velük valami nincsen rendben. És lássuk, hogy mi a jelen helyzet a ti esetetekben. Gondolati szinten ugye jelenleg is ott van a magányosság érzése, vagy gondolata, hogy lehetséges, hogy az ikerláng pár női tagja az, aki egyedül érzi magát, és mondjuk a férfi tagja az, aki párkapcsolatban élt és él most is. Ezért van az, hogy a gondolatoknál a nő jelenik meg, de az is lehet, hogy érzésekben például a férfi az a múltjában ragadt. Tehát, hogy nem bír onnan kilépni, nem bírja letenni a múltból hozott hiedelmeit, a múltban tanult családi elvárásokat, tradíciókat nem tudja letenni, és ezért van ott az érzései között a magányosság, míg a jelenben, a gondolatoknál mindketten arra gondolhattok, hogy a ikerláng pár női tagja az nagyon magányos, arról nem beszélve, hogy elképzelhető, hogy egyes esetekben idősebb is, mint a férfi tagja, és jelenleg erről van szó, és veszteség. Az érzések között megjelent a veszteség, ami nekem nagyon erősen arra utal, hogy
az ikerláng útnak abban a szakaszában tartotok, amikor egymástól elkülönülten fejlődtök. És a másik hiányát nagy veszteségként élitek meg, mert úgy nagyon-nagyon-nagyon szükségetek volna rá, de most a külön lévéstől a külön lét az, ami nagyon veszteséges hiányállapotot okoz nálatok. A környezetre vonatkozóan ugye kijött a szerencsétlenség, és ez nekem azt jelenti, hogy nem azt jelenti pillanatnyilag, mert a környező lapok nem arra utalnak, hogy van tüzes, szenvedélyes találkozás, sokkal inkább azt jelenti, hogy eléggé felforrósodott a hangulat valamelyik őtök, vagy mindkettőtöknél, tehát, hogy a környezete az lehet, hogy betegesnek tűnt a múltban, és hogy olyan reakcióik voltak, amit nem értettetek, de hogy állandó robbanás helyzetben van, az eléggé úgy tűnik. Tehát, hogy mintha egy puskaporos hordón ülnétek, és sosem lehet tudni, hogy mikor robban, ki robban, mikor csinálsz rosszat, te vagy más, egyikőtök vagy másikótok, mikor mond valami olyat, hogy durr, és már akkor megint kirobbant a veszekedés, a vita. Szóval ez nekem egy ilyen nagyon durva, nagyon kellemetlen helyzetet mutat. És lássuk akkor a jövőre vonatkozó oszlopot. A jövőben ugye ott van az ajándék, a féltékenység és a gondolat. Hát a gondolatok szintjén ott van az ajándék, és ez inkább arra utal nekem, hogy még mindig a jövő, ez nem túl távoli jövő, ilyen 1-2 hetes periódusra vonatkozik. Ez nekem még mindig arra utal, hogy gondolatban újraélitek azt, hogy ajándékok vagytok egymás számára, hogy ez az egész, hogy megismertétek a másikat, az élet legcsodálatosabb dolga, és akkor e körül járnak a gondolataitok. Érzés szinten viszont megjelenik a féltékenység, vagy hát nem is azt mondom, hogy megjelenik, hanem hogy felszínre kerül a félelmeitek, a féltékenykedések, a félelmek. Egyes esetekben ugye féltékenység lehet például ugye a független, vagy mindegy, az egyik a másikra, mondjuk aki kapcsolatban él, akkor elkezd féltékenykedni rá, de az is lehet, hogy egyes esetekben a félelem erősödik fel, a félelem azért, hogy elveszítitek egymást, hogy nem lesz ebből semmi, és hogy félelem attól, hogy hogyan a környezetetek hogyan gondolkodik, mit tesz, mit csinál, hogyan fog beleszólni, ez hogyan érint titeket, szóval itt a jövőre vonatkozólag ez látszik inkább, hogy nagyon felerősödik a félelem, és a környezet részén pedig megjelent a gondolat, ami azt jelenti számomra, hogy ők észre fogják venni. Mindkettőtök környezete észre fogja venni, hogy ti nem vagytok ott. Fizikailag lehet, hogy ott vagytok, ahol, de hogy lélekben egészen messze jártok, az biztos, és ezt észreveszik. Tehát például csináltam a 3-as kapcsolati kirakást, és ott ugye a tartós kapcsolatban élőknél kijött az, hogy egy nagyon látszat együttélés van,
és bár mind a kettő megpróbálja a magát a kapcsolatban tartani, de itt megmutatkozik ennél a gondolatnál az, hogy megjelenik az arcotokon, a nonverbális kommunikációtokban, tehát a testetek, a görnyedtségeteken, az álmodozó tekinteteteken, a elkalandozó gondolataitokon, ez mind-mind megnyilvánul abban, hogy ti nem ott vagytok. És ez a környezetnek fel fog tűnni, elgondolkodtatja őket, hogy lehetséges, hogy ez így van, lehetséges, hogy ez így is marad, vagy mi lesz ebből, hogy lesz így. Szóval én azt gondolom, hogy és lehet, hogy például ezeket a gondolatokat, hogy észreveszik a ti hozzáállásotokat a jelenlegi helyzetetekhez. Pontosan ezek a nagyon durva veszekedések, nagyon durva megnyilvánulások is indukálhatják majd, hogy mi az, amiért csattantok rögtön, mi az, amiért állandó ütközés van, holott régen emiatt ezt föl se vettétek, se ti, se ők. Tehát ezek a ki nem mondott dolgok energiaszinten ott lesznek, és ezt érzékelik, ha akarják, ha nem, mindenki. Csak nem tudják, hogy ez így történik. Ettől van az, hogy gondolkodunk, ettől van az, hogy veszekszünk, ettől van az, hogy robbanunk. De ezeket az energiákat érzékelik az emberek, mindenki. Úgyhogy az ikerlángoknak a közelmúltjára, közeljövőjére és jelenére vonatkozóan én ezt látom most a lapokban. Nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy hányotokat érint, hogyan érint ez a kirakás, mit gondoltok róla. Köszönettel veszem, ha megírjátok, ez egy nagyon jó visszajelzés nekem. És köszönöm, ha megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, ha feliratkozol, ha véleményedet, mint mondtam, megírod, és mindenkinek minden jót kívánok, ehhez az úthoz nagyon sok erőt, nagyon sok kitartást. Sziasztok!